Szeretettel köszöntök mindenkit ezen a csodálatos napon. Ez az a nap, amit az Úr rendelt, ugye, hogy együtt legyünk közösségben, egymással és ővele. Sok-sok szeretettel köszöntöm Önöket gyülekezetünkben, és nagy megtiszteltetés, hogy a Téológiai Szövetség Teológiai Napja most a gyülekezetünkben tartjuk. Szeretettel köszöntöm fő előadókat, aki ma meg fogja osztani velünk az üzenetét a radikális szeretet szolgálatról. Dr. Szabó Dániel, a Sárspataki Református Teológia Missziótanszék vezető professzora. Hálásak vagyunk, hogy eljött közénk és megosztja velünk mindazt a tapasztalatot, ami az ő élete nyomán alakult ki, és mindazt az üzenetet, amit Isten kapott ma számunkra. A Teológiai Szövetség tag szervezetei vagyunk most itt együtt, és szeretném felsorolni, hogy kik is tartoznak ebben a szövetségben. A Budapesti Kegyelem Metodista Gyülekezet, az Élet Kenyere Alapítvány, a Metodista Gyülekezet, Ferencfort Alapítvány, Magyarországi Metodista Egyház, Márta Mária Alapítvány, Názáreti Egyház Alapítvány, Názáreti Egyház, a Szent Evangélium Alapítvány, a World Gospel Mission Hungary Alapítvány, az Üdvösségek Szabad Egyház. És hálásan köszönöm Istennek, hogy ezekből az egyházakból itt együtt nevetünk, és Krisztus az, aki összefog minket, és köszönöm, hogy eljöttek erre a mai napra. Szeretném átadni most a szót Jonathan Romb, a Felebarát Keresztény Alapítvány missziós vezetőjének, aki ma az áldítatot fogja tartani, és megosztja velünk az Isten üzenetét mára. Jesus, what must I do to be saved? Jézus, mit tegyek, hogy üdvözüljek? Well, what do the scriptures say? How do you read it? Mit mond a Szentírás? Te hogyan olvasod? Well, to love God with everything that I am, Szeressem Isten mindenemben, ami van, and to love others with the same passion and fury that I love for myself. és ugyanazzal a szeretettel, ugyanazzal a szenvedélyes, erőteljes szeretettel szeressem másokat, mint saját magamat. Well said. Go and do that, and you will have life. Jól mondtad, menj és cselekedj így, és akkor örök életed lesz. Prior to being a Franciscan priest and an author, Brennan Manning served in the United States military. Mielőtt Ferences szerzetes és író lett volna, Brennan Manning az amerikai hadseregben szolgált. And he served during the time of the Korean War. Ő a koreai háború idején volt a hadseregben. And one night he found himself and his good friend Ray together in a large foxhole. És egy este ott találta magát az ő barátjával, Ray-jel egy nagy lövészárazban. And they were quietly talking about the day as they ate their dinner. És csendesen vitatták meg a nap eseményeit, amit éppen a vacsoráikat fogyasztották. All of a sudden, a hand grenade came up out of nowhere and landed between the two men. Hirtelen egy kézigránát pottyant pont közéjük. Their eyes locked. Egymás szemébe néztek. And then his buddy Ray simply smiled És aztán az ő barátja Ray elmosolyodott, and dove onto the hand grenade. és rávetette magát erre a gránátra, His body taking the impact in order to save his friend. és testével fölfogta a robbanás, hogy a barátját megvédje. After the war, Brennan went to visit Ray's mom. A háború végeztével Brennan elment meglátogatni Raynek az anyukáját, And sitting in her living room, he asked, "Do you think that Ray really loved me?" és amikor ott ültek az ő ebédlőjükben, megkérdezte az anyukáját, hogy mit gondolsz, Ray tényleg szeretett engem? And exasperated, the mother leapt to her feet and said, "What more could he have done?" És aztán az édesanyja fölugrott, és azt mondta, mit tehetett volna többet?
when Manning became a priest and he had to change his name, Amikor Manning Ferenc egy szerzetes lett és meg kellett változtatni a nevét, he thought of his good friend Ray Brennan. és az ő barátjára gondolt, és Ray Brennannek nevezette magát. And so he took his last name. És így vette föl az ő családnevét. That's a question I think we all have asked. És hiszem, ez egy olyan kérdés, amit mi is mind fölteszünk. Does God really love me? Isten tényleg szeret engem? I mean, really? Tényleg, valójában? In the life that I have right now, and the struggles that I have right now, does God really love me? Az életemben jelenleg, azokban a küzdelmekben, amiben éppen élek, Isten valóban szeret engem? But so deep was the corruption of man De az ember romlottsága annyira mély, that it took everything that Christ had to heal us. hogy Krisztusnak mindenét oda kellett adnia, hogy bennünket megnyugtasson. To tear the veil in two from the bottom to the top. Hogy ketté szakítsa azt a leplet, amely elválasztott embertől Isten. There was nothing more that Christ could have done. Semmi többet nem tehetett volna Krisztus. The question for me that I've asked myself recently is, do I really love God? A kérdés, amit mostanában fölteszek magamnak, az, hogy én valójában szeretem Istent. I say that I do. Persze, hogy azt mondom, hogy igen. I was raised in a Christian home. Keresztény családban nőttem föl. I sang the songs in church. Énekeltem az énekeket a gyülekezetben. But do I really love God? Azonban valóban szeretem Istent. It's easy to say. Könnyű mondani. It's hard not to love a self-sacrificing God who would give everything he could to reach us. Nagyon nehéz nem szeretni azt az Istent, aki önmagát feladva mindenét odaadta, hogy elérhessen bennünket. But then I read Matthew 25. Aztán elolvastam Máté evangéliumának a 25. fejezetét. That sort of changed things. Ez egy kicsit megváltoztatta a dolgokat. You see, in Luke 10, which I read previous, A Lukás 10-ben, amit az elején olvastam fel nektek, where he's talking about with this teacher of the law about what it takes to be saved. pont arról beszél egy törvénytudóval, hogy mit jelent ugye üdvösséget szerezni. Jesus didn't stop with one commandment. Jézus nem egy parancsolatnál áll meg. He didn't say simply, love God with everything you are. Nem azt mondja, szeresd Isten teljes valóddal, mindeneddel, But he went beyond that. hanem ennél tovább lépett. And he said, love others, love your neighbor as yourself. Hanem azt mondta, hogy szeresd másokat, szeresd a te fele barátodat, mint magadat. In Matthew 25, Jesus describes what it is to be a follower and a lover of Christ. A Máté 25-ben Jézus elmagyarázza, hogy mit jelent Jézus követőinek, Jézus szerető embernek lenni. Jesus is talking about the end of time, Jézus az idők végezetéről beszél, when the sheep will be separated from the goats. amikor a birkákat elválasztják a kecskéktől, And he begins by first addressing the sheep to his right hand. és először a bárányokhoz szól, And he says, come and take your reward. és azt mondja, gyertek és vegyétek a ti jutalmatokat. Because when I was thirsty, you gave me something to drink. Mert amikor szomjú hoztam, akkor innom adtatok. When I was hungry, you gave me food to eat. Amikor éheztem, akkor ennem adtatok. When I was a stranger to you, you invited me in. Amikor idegen voltam, akkor meghívtatok. When I needed clothing, you clothed me. Amikor szükségem volt öltözékre, When I was sick, you tended to my needs. amikor beteg voltam, gondoskodtatok rólam, When I was in prison, you came to visit me. amikor börtönben voltam, meglátogattatok. And I'm sure everyone in this room has heard that story. Szóval mindjárt hallottátok már ezt a történetet. Because he said, whatever you did for the least of these, you did for me. Mert Jézus így folytatja, hogy a legkisebbekért megtettétek ezeket, akkor értem, velem tettétek meg ezeket. I have a hard time understanding this verse. Nagyon nehéz nekem fölfogni, megérteni ezt az igét. Because in my mind, God is so far and away above us. Mert az én elmémben Isten annyira távol áll, annyira maga, fölöttünk áll. But the way I read this verse is a little different. De ahogy ezt a bibliaverset olvasom, az egész más mutat. In this case, God is literally saying, hey, what you do to these people, to the least of these, it's like you're physically doing it to me. Isten azt mondja, hogy amit
ezekkel az emberekkel, a legkisebbekkel is teszel, igazából fizikai értelemben velem teszel. You're not just messing with them. Nem csak szórakozol velük, You're messing with the God who created everything. nem csak velük van dolgod, hanem az Istenséggel, aki mindent teremtett. Why would God do this? Miért tenne ilyen Isten? Because it's the same self-sacrificing radical love that caused him to put Jesus on a cross. Mert ez ugyanez az önfeláldozó radikális szeretet, ami arra indította őt, hogy Jézus föladja magát a kereszten. It's the radical love that God has for us that compelled Christ to give everything he had. Ez a radikális szeretet, ami arra indította Isten és Krisztust, hogy föladja mindezt, ami neki van. Where there is need, Christ put himself there. Ahol valahol szükség volt, Krisztus ott megjelent. Where there was thirst, Christ put himself there. Ha valaki szomjazott, Krisztus ott megjelent. Where there was hunger, Christ put himself Ha there. valaki éhezett, Krisztus ott jelen volt. Where there was sick and brokenness, Christ put himself there. Ahol betegség volt és megtörtség, Krisztus ott volt. And he has no less expectation for those who follow him. És nem kevesebbet vár el azoktól, akik őt követik. But I had to ask myself a question. Aztán fel kell tennem magamnak ezt a kérdést. Do I do these things? Én teszem ezeket a dolgokat. Sure, I say that I love God. Persze azt mondom, hogy szeretem Isten, But as I evaluated my life, I began to realize that very often I did not see this type of radical love. de ahogy kiértékeltem az életemet, őszintén azt kellett mondjam, hogy nem láttam ezt a radikális szeretetet. Because when I see thirst, many times I don't even notice. Mert ha én szomjúságot látok, gyakran szinte észre sem veszem. I've seen hunger, but I walk on by. Láttam éhséget, de mégis elsétáltam mellette. I meet strangers, they come to my doorsteps or at train stations. Találkozok idegenekkel, akár az ajtóm előtt állva, vagy menet közben pályaudvarokon, I look the other way for a while. és én ezek a másik irányba. I've met sick people. Találkoztam I've betegekkel, had friends in prison. voltak barátaim börtönben, I've met people who have no shoes on their feet. és találkoztam emberekkel, akik nem volt lábbeléjük. And on all accounts, I failed to do anything at all. És minden esetben elbuktam, nem tettem semmit. And I looked at the church that I attend, És aztán megnéztem a gyülekezetet, aminek tagja vagyok, my church in the United States. az Egyesült Államokból. And I realized that I didn't see these types of things in my church. És láttam, hogy az én gyülekezetemben sem látom ezeket a dolgokat. We lived in a desperate and a broken community, Egy kétségbe esett és egy megtört közösségben éltünk, but that community wasn't changing. de ez a közösség, ez nem változott. It wasn't being transformed. Nem formálódott át. We were simply a Sunday morning club. Egyszerűen egy vasárnap reggeli klub voltunk. And as that reality hit me, it broke me. És ahogy ennek a valósága szíven talált engem, szinte megtört. Because while I was still a sinner, my Jesus put himself in the middle of my pain. Mert amikor én még bűnös voltam, az én Jézusom az én fájdalmam középpontjába helyezte magát. His radical love poured out his blood on a cross for me. Az ő radikális szeretete kioldotta az ő vérét, értem. And he wants me to be that vessel for the world. És azt akar, hogy én magam váljak ezért az eszközé a világnak. So today we're going to talk about radical love. Tehát ma a radikális szeretetről fogunk beszélni. To me, radical love is not words. Számomra radikális szeret az nem szavakból áll, It's action. hanem cselekedetekből. It's when the church, Ez amikor az egyház, believers, a hívők put themselves in the place of suffering, a szenvedés útjába helyezik magukat, put themselves in the place of need, a szükség útjába helyezik magukat, and allow Christ to transform lives and communities. és megengedik, hogy rajtuk keresztül Krisztus átformálja életeket és közösségeket. The church is not about a Sunday service. A gyülekezet, az egyház, az nem a vasárnap Isten tiszteletről szól, The church is about God's radical love on earth, hanem Isten radikális szeretetével ebben a világban. His kingdom on earth. Az ő királyságával ebben a világban. If we allow ourselves to be reduced to a Sunday morning service, Hogyha engedjük azt, hogy egyszerű vasárnap reggel Isten tiszteleté váljunk csupán, we will be completely irrelevant to the world. akkor teljesen érvényünket veszítjük ebben a világban. If the feet stop walking, Hogyha a lábunk megáll, és ma nem járunk tovább, if the hands stop helping, hogyha a kezek megállnak, és többé nem segítenek, the world will stop listening. a világ nem fog hallgatni. So I'll end with this quote.
Ez az idézettel szeretném befejezni. From Brennan Manning, who I started with. Szintén Brennan Manningtől, akinek az életbíró történetet kezdtük. He said the greatest single cause of atheism in the world today Az ateizmus legnagyobb oka ma a világban is Christians who acknowledge Jesus with their lips a keresztények, akik Jézust megvallják az ő ajkukkal, and then walk out the door and deny him with their lifestyle. aztán kilépnek az ajtón és megtagadják őt az ő életvitelükkel. May we be believers and followers in both word and deed. Legyünk mindnyájan hívők és követők, mind szóban és mind cselekedetben. May we build churches who show Christ in both word and deed. Építsünk olyan gyülekezeteket, amelyek Krisztus mutatják, mind szóban, mind pedig cselekedetben. Let's be God's vessels of radical love. Legyünk Isten radikális szeretetének eszközei. Let's pray. Imádkozzunk. Father, we thank you for the cross. Atyám, mi hálásak vagyunk neked a keresztért, Because it's through the cross, Father, that we can have life with you. mert a kereszten át lehet menni életünk te veled. And Father, despite the pain and the anguish, És a fájdalom ellenére your radical love for us held Christ there. a te radikális szereteted Krisztusot tartott a kereszten. Father, I hope that we can understand what that means. Remélem meg tudjuk érteni, hogy ez mit jelent. I pray that in our lives that you would continue to unveil the depth of your passion for us. Reméljük, hogy az életünkben egyre inkább fel tudod fedni a te szerető szeretetet a mi irányunkban. That we can love you with all of our being. Hogy mi teljes lényünkkel tudjunk téged szeretni. But Father, don't let us stop there. De attól, hogy ne álljunk meg itt. Father, give us eyes to see the world. Adj nekünk szemeket, hogy lássuk a világot. Give us your eyes. Adj nekünk a te szemeidet. That when we see the needs of the world and the needs of our community, És amikor meglátjuk a világnak a szükségét és a közösségünknek a szükségeit, may we be spurred to action. akkor tudjunk cselekedni. May the church be a 7-day, 24 hours a day adventure. Hadd lehetett egy gyülekezetet, az a hét minden napján, 0-24 órában aktív. Father, thank you for this time we have this morning. Köszönöm a mai együttlétünket, Uram, Thank you for the speakers who will be sharing today. az előadókat, akiket meghallgathatunk ma, Thank you for your relationship in their lives. a veled való kapcsolatokat, And we praise you ahead of time for what they're going to share with us. és dicsőítjük téged mindazért, amit majd hallani fogunk. Because this day isn't about us, Mert ez a nap nem rólunk szól, this day is about you. hanem rólad. And we just ask today that we would take away from our time what you want us to hear. És imádkozunk azért, hogy mai nap azt tudjuk magunkra vinni, amit te ma mondod a számunkra. Amen. Amen.